11 előadó fogott össze azért, hogy felhívják a figyelmet a Balaton sérülékenységére, a magyar tenger ökoszisztémájának megvédése kapcsán. A különböző alkotók megírják a saját dalaikat, és aztán ez felkerül egy közös albumra. A részletekről a projekt egyik menedzserét, Kamát, illetve a programban egyik résztvevő zenészt, Hegedűs Józsit kérdeztük. Sziasztok! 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 Hát kinek a kezdeményezésére jött létre tulajdonképpen ez a projekt a zenészek a Balatonért? Ez a Veszprém Balaton Európa Kulturális Fővárosa 2023-nak a projektje, amin belül létezik ez a Balatórium projekt, ami igazából a Balaton természeti védelmével foglalkozik, ennek a feltárása, és ehhez kapcsolódóan kerestek meg minket a Banana Records kiadót, hogy ezt valahogy így könnyű zenében is jelenítsük meg, és akkor így jött egy ilyen compilation albumnak az ötlete, amelyen belül felkértünk 11 előadót, többek között Józsit, Jazz Boys, Devát, az Analóg Balatonosok is besegítettek, és akik egy-egy dalt írnak a Balatonról. És a 12. hely pedig kiadó, március 15-ig bárki jelentkezhet egy ilyen Google Form kitöltésével a social oldalainkon keresztül. A Balatonhoz szerintem mindannyian kötődünk, hogyha más nem, akkor a nyaralós emlékek kapcsán, és mert szerintem ez is önmagában egy fontos ok, amiért vigyáznunk kell a Balatonra, hogy az utánunk következő generációk is átélhessék majd ezeket az élményeket. Na de nektek mi jut eszetek be először a Balatonról? Ti hogyan kapcsolódtok hozzá, Józsi? Képzeljétek el, nekem az jutott eszembe, hogy ezen az albumon minden dal a lángosról fog szólni. Vagy a hackről. Az a másik. Én vegetáriánus vagyok, úgyhogy nekem volt a sajtos tejfölös lángos. Én felnőttként jutottam el először a Balatonra, és akkor sem akartam menni, mert nagyon, nagyon lázadtam a lángos ellen, meg minden ellen, ami ilyen klasszikus nyaralós dolog volt, és én emlékszem, hogy akkor én nagyon-nagyon Erdélybe akartam elmenni, hogy ott legyek a nagy hegyek között, és valami egészen természetközeli élményt kapjak, és végül a Balatonra jutottam el, ahol megkaptam ezt az élményt számomra is meglepő módon, és azóta viszont elég gyakran van lehetőségem visszamenni, és újra meg újra a lángos mellett találkozni ezzel a természetközeli élménnyel is. Természeti csodákban azért a Balaton is bővelkedik, viszont akkor milyen volt az a tudat, amikor fölkértek a máék erre a feladatra? Mi jutott először eszedbe, hogyan kezdtél neki a feladatnak? A hivatalos megkeresés előtt én kaptam egy néhány szavas messenger üzenetet a Kamától, amiben még nem szerepelt az, hogy itt van bármilyen nemes cél. Ha jól emlékszem, csak annyi, hogy Józsi, van-e kedved írni egy dalt a Balatonról. És szerintem akkor írtam, hogy volt, és én akkor kikeltem az ágyból, megfogtam a gitáromat, és elkezdtem megírni ezt a dalt. És azt hiszem, hogy már majdnem készen volt, mikor megkaptam néhány nappal később a hivatalos e-mailt, amiben már le volt írva ez az egész projekt, és akkor úgy éreztem, hogy ki van pipálva. Úgyhogy úgy néz ki, hogy sikerült itt tudat alatt is valami olyat csinálni. Ezen a lemezen, hogyha minden igaz, magának a Balatonnak is a hangjai, a kis neszei is hallhatóak lesznek majd. Ezt hogyan képzeljük el? Ezt oda mentetek, mikrofonnal felvettétek? Ezt hogyan zajlott ez a folyamat? Igen, ilyen, ezt ilyen fólizásnak is hívják, vagy nem pont ezt, de mondjuk az is egy hasonló folyamat. Az Analóg Balatonos srácokkal és a társammal, Fodor Máriusszal fogtunk mindenféle ilyen térmikrofont, és kimentünk a Balatonhoz hangokat felvenni. Felvettük a vízcsobogását, szarvasmarhabőgést, madárhangokat, felmentünk a hegyes tűre, megkongattuk a kerítést, és ebből csináltunk egy ilyen 100 hangmintából álló, meg atmoszférikus hangból álló pakkot, amit az előadók felhasználhatnak, nem kötelező, de lehetőségképpen ott van, hogy felhasználhatják a dalokban, és ez is ad egy ilyen balatonos réteget az egésznek. Mondjuk az Analóg Balaton közreműködése ebben a projektben azért eléggé kézenfekvő volt. Viszont Józsi, te akkor használtál ebből a hangmintából valamennyit? Vagy ugye mondtad, hogy te tulajdonképpen már megírtad ezt a gitárral ezt a számot, és így készült el, akkor milyen hangulat volt az mondjuk a lángos evésen kívül, ami eszedbe jutott itt a dalszerzése közben? Én az Alföldön nőttem fel, ráadásul egy nemzeti park mellett is. Nagyon inspirált engem gyerekkoromtól kezdve a Pannon-tengernek a gondolata. Az egész Kárpát-medence egy tenger volt valamikor, és én úgy gondolok a Balatonra, hogy ez ennek a tengernek a maradványa. És gyakran szoktuk mondani, hogy a magyar tenger, mint turisztikai látványosság, de hogy tényleg van magyar tenger. És én valahogy így álltam neki ennek, hogy azt kezdtem el énekelni otthon, hogy van-e bálna a Balatonban, van-e bálna a Balatonban, van-e még tűz a Badacsonyban.
úgy, ahogy vulkanikus hegység a Badacsony, és én nagyon-nagyon szeretek ott ábrándozni a Badacsony hegyei között azon, hogy ezek valamikor működő vulkánok voltak. Említetted imént, hogy egy hely még kiadó ezen a lemezen. Hogyan, milyen feltételekkel lehet csatlakozni ez a projekthez? Küldeni kell egy demót, egy félkész zeneszámot, biót kell feltölteni, ilyesmit, tehát egy ilyen profilt kell kitölteni, de főleg a zene alapján fogunk egyébként dönteni. Ugye az album már csak az előadók kilétéből adódóan is elég eklektikus lesz. Úgyhogy bármivel be lehet kerülni, azt mondanám, már mint ilyen stílus tekintetében, de valami izgalmasat várunk meg egyedit. És biztos a neves előadók mellé kerül majd az, aki ide bekerül. Köszönjük szépen, hogy eljöttetek, és mindenről beszámoltatok nekünk. Köszönjük, és sok sikert kívánunk a projekthez. Köszönjük szépen. Köszönjük szépen.